pályám azért simán szépen telt el. Olyan szerencsém volt, hogy általában jó, rendes gyerekekkel kerültem össze. Természetesen volt néha rosszindulatú gyerek, akadt nagyon ritkán rosszindulatú tanulócsoport, de összességében a gyerekekkel mindig nagyon jó szerencsém volt, kedvesek voltak, jók voltak, hát a szükséges életkori sajátosságoknak megfelelően, és szerencsére a kartársakkal is mindig jó kapcsolatban voltam, és igazán meg lehetek elégedve, úgyhogy sikeres, boldog volt a pályám. Tiszta öröm címmel jelent meg a Csiha László tanár úr írásaiból összeállított kötet, melyet a Magyar Kultúra napján mutattak be a nagy közönségnek a Városházán. A Csiha László emlékére rendezett konferenciát Kis Attila polgármester nyitotta meg, aki kiemelte, hogy akiket tanított, évtizedekkel később is szívesen és szeretettel emlékeznek Csiha tanár úrra. A kötetet Gyulai Edit, Gyulai Sándor és Lévai Antal szerkesztette. A könyvről a szerkesztők beszélgettek a rendezvényen. A kötet előszavában a következő gondolat olvasható a szerkesztők tollából. Mi azért adjuk közre Csiha László írásait, mert már az önzetlenség örömével tárhatjuk az olvasó elé a 2015 karácsonyi ünnepkörén meghalt pedagógus műveit. Látunk benne egy boldog keresztényt, akinek írása és élete Jézus Krisztusra mutat fel, és egy antik klasszikus európai kultúrában jártas, francia világossággal író humanistát, szól az idézet. A könyv elkészülése igazi csapatmunka volt, mely összehangolt, összerendezett emberi cselekvésből jött létre. Körülbelül egy éves munka van mögötte. Elsősorban a tanítványok, és itt most Lévai Antalt kell megemlítenem, dr. Lévai Antalt, aki inspirálója volt, ösztönzője volt, meg mondhatni, hogy lelke volt az egész kezdeményezésnek. Laci bácsi írásait, amit Elzsike néni szépen összegyűjtött, amely az otthoni családi levéltárban volt, azt ő és igazgató úr Gyulai Sándor együttesen egészítették ki. Keresték meg levéltárakban, különféle forrásokban, hogy mi az, ami Laci bácsinak még fellelhető írása, és akkor ez igazából egy ilyen mentés volt, hogy hogyan jöjjön létre, hogyan álljon össze. És akkor, amikor láttuk az anyagot, akkor, hát ha elképzelitek, akkor ilyen dobozokban volt a kéziratos és a géppel, tudod, még hagyományos írógéppel készített. És akkor ezeket a diákjaink, a gimnázium diákjai és munkatársai vitték be számítógépbe. Nagyon sokszor, nagyon sok van, aki közhasznú munkában, van, aki önkéntes munkában, tehát nagyon sok ember, több száz ember munkája fekszik benne, hogy a kötetet kezünkbe vehessük. Gyulai Editnek mentora volt Csiha László. Elsősorban, tehát mentorom volt az egyetemen, amikor végeztem, utolsó éves voltam, akkor őnála gyakoroltam, és utána is mindig éreztem azt a fajta segítséget, mentorálást a pályakezdőként, amikor a gimnáziumba visszakerültem, és utána megadatott az, hogy együtt dolgozhattam vezetőként vele, és ott meg azt gondolom, hogy ami a legeslegfontosabb, az a fajta közvetlenség, az a fajta, hogy ugyanúgy szeretetteljesen közelít a diákokhoz, mint az előjárókhoz, a vezetőkhöz, és ez a fajta közvetlenség, és ez a fajta emberi humanitás, ez az, amit szerintem a legfontosabb benne, vagy amit az én számomra a legfontosabb. Az emlékülés további részében a barátok nevében Kövér György történész emlékezett Csiha Lászlóra, örömmel fogadta a kötet megjelenését. Lapozgatva megdöbbenten láttam, hogy mennyi mindenről írt, sokat kéziratból publikáltak. Én egy csomó mindenről nem tudtam. Hát ami az én emlékeim közül említésre méltó, azoknak a döntő többsége nem a gimnáziumból van, mert ő engem nem tanított, hanem amikor visszakerültem ide egy évre tanárnak, akkor kollégák lettünk, és aztán sokkal később a rendszerváltás tájékától kezdve gyakorlatilag ő
rendszeresen hívott engem Böszörménybe, különböző ürügyeken, Vasvári Pál társaság, gimnáziumi rendhagyó történelem óra, meséljek emlékeimről a diákoknak, ilyen apropóból, és tulajdonképpen én azt köszönhetem neki, hogy újra kapcsolatba kerültem a várossal. Nyilván mindenki a szelídségét szokta emlegetni, nyilván mindenki a derűjét szokta emlegetni. Én hozzám tulajdonképpen azért mindezeken túl legközelebb az iróniája volt. Nagyon finom, ironikus megjegyzéseket tudott tenni. Néha az ember úgy, hogy emlékszik rá, mindezt mosolyogva, kedvesen, de szelíd iróniával. Az emlékülés további részében többek között a Karácsony Sándor Pedagógiai Egyesület, a Kertész László Irodalmi Kör, a Vasvári Pál Társaság, a Bocskai Téri Református Gyülekezet és a gimnázium képviselői emlékeztek Csiha Lászlóra. Hát én igazi zöld fülüként kerültem a gimnázium, amikor Laci bácsi már egy nagyon elismert idősebb kollega volt, és egy teljesen újszerű szemléletet mutatott meg nekem, ami a főiskola mellett segített megtartani ezen a pályán. Milyen emlékeket őriz tanár úrról? Hát én néhányat megemlítve csak, az egyik ez az újszerű szemlélet, hogy az életnek az abszurditását, nehézségeit egy nagy egészbe tudta elhelyezni, és mindennek tudott egy nagyobb távlatot adni. Emellett, mint keresztény tanár, kereszténységét felvállaló tanár is példaképnek számított, és harmadrészt pedig, mint szaktanár, olyan figyelmet tudott produkálni órán, amit mindenképpen öröm volt utánozni és eltanulni. Nagy örömmel fogadtuk, a feleségem is, és én is természetesen támogattuk a könyv megjelenését, és nagyon örültünk neki, hogy Csiha tanár úrnak az írásai végre gyűjteményes formában, olvasható állapotban megjelentek. Én baráti viszonyt ápoltam vele évtizedeken keresztül. A családunkban a Csiha házas pár szinte majdnem mindenkit tanított személyesen is, és a kapcsolatunk az teljesen barátinak volt mondható évtizedeken keresztül. Fantasztikus élményeket őrzök vele kapcsolatban. Együtt dolgozhattam vele a Hajdúböszörmény Város Önkormányzat Kulturális Bizottságában és a Választókerületi Választási Bizottságban is körülbelül másfél évtizedig. Hihetetlen az, hogy tulajdonképpen alig van a városban olyan család, aki apától fiúig, akiket ne érintene az, hogy a Csiha házas pár Erzsikenen és Laci bácsi tanította volna őket valamikor a gimnáziumban. Hajdúböszörményben születtem, Debrecenbe, de néhány nappal aztán már azóta böszörményi lakos vagyok. Életemet általában itt töltöttem, nem volt még olyan időszak, hogy egy hónapnál tovább távolabb legyek a várostól. Mikor egyetemista voltam, akkor is hetente hazajöttem, de hát tulajdonképpen engem nagyon nagy mértékben meghatározott Hajdúböszörmény, meghatározott Hajdúböszörménynek a kultúrája, meghatározott Hajdúböszörménynek az erkölcsisége, az a kálvinista erkölcsiség, aminek a lényege, hát legalábbis az én meglátásom szerint egy nagyon komoly munkaszeretet, nagyon aszkétikus magatartás, és egy nagyon becsületes, demokratikus életvitel.